legnagyobb dolog az, hogy itt vagyok ma köztetek. 3 éve csak mindig mondogatom, hogy jövök. De nem volt soha idő. És tudjátok miért? Mert mi nem akartuk azt, hogy legyen időnk. Én is szolgálom az Istent. És nagyon hálás vagyok Istennek, hogy itt lehetek ma köztetek. De mindennek Istennek a dicsőségére. A fiúkat nagyon régóta ismerem. Zsoltit. Bármikor hívtam őket telefonon, mindig jöttek. Mert ez a segítség. De ez az Istentől csak. Amikor az Istentől jön valami, az mindig meg van szentelve és mindig meg van áldva. Az Istennek a beszédében van egy ember a Bibliában, és ami ebben a Bibliában benne van ez az ember, hogy az ő nevét nem látta ő benne. Én voltam egy ember részeges. Jártam az utcákat. Úgy éreztem, hogy nekem így jó. Én vagyok a Tibi, a jó ember. Volt egy munka, ami fájt az én szívembe. Voltak legnagyobb barátaim, kollégáim. Láttam, hogy nekik jó megy. Én is csináltam. 2 napig tart. 2 napig ittunk. Mikor volt a karácsony, az új év, 2 napig ittunk. Mi örültünk ennek. Mert lehetett inni. Mi a legnagyobb munka az Isten életében? Ami volt veled, az Isten megcserélt téged, neked is kellett, hogy legyél. Kellett, hogy próbán átessél. Kellett, hogy azon a munkán átessél. Hogy találkozz Istennel. Tudod, mikor találtam meg a Istent? 20-22 éve. Nem ismertem. Mert tudom, hogy tudtuk, vagy mondták a testvérek a bizonságtételek, tudtuk róla. Csak nem volt kapcsolatom vele. Volt kapcsolatom világgal. Ittam. És ezek a szavak, ezek a beszédek még voltak a világhoz. Azt hittem, hogy jó így. Hogy dolgozik az én életemben. Az én gondolatom szerint. Egy nap kopogtatott valaki az ajtómon. És amikor tudtam, hogy ki az, nem láttam, hogy Isten, nem láttam, hogy ember, ma megnyitottam a szívemet Isten. Ez az én szívem. Mikor ember ver az ajtón, kopogtat. Egy szavukon az embereknek. Ki az? Ha te nem ismered az ő szava iránt, csak megkérdezed másodszor is, ki az? Ez az ember, aki azt mondja neked, én vagyok. Én ismerem Tapsinak a hangját. Ismerem Józsónak a hangját. Ismerem a Zsolti hangját. Ismerem a Géza hangját. Ez van Istentől, hogy kell, hogy tudjad, mikor találkozol az Úrral. Ő ismeri az életünket. Géza ismeri. Nem kell mondanom nektek nagy munkákat. Pontról pontra tudja az életünket, hogy mi volt. Voltunk itt, csak beszéltünk az Úrról. Ott is részegesen. Már nem tudtuk, hogy mit csinálunk.
Köszönöm az Úrnak teljes szívemből, hogy mindegyik embert megcserélt az Úr, mind az ő bizonsága után. Isten, hogy váltotta meg az életedet? Mit csinált veled az Úr? Gondolom van még az a 20-25 percünk. Én is akarok mondani nektek egy kis történetet. Sok ember volt egy bányában. A föld alatt 20 méterre mélyen. Mind dolgoztak ezek az emberek. Egyforma ruhájuk volt. Nagyon sok ember. És volt köztük egy nő, aki minden nap oda járt a férjéhez, hogy vigyen neki enni. Mindig volt a kezében egy kosár. És amikor eljött a 12 óra, jöttek fel az emberek. Mind egyforma arcuk volt, mind egyforma ruhájuk. És a feleség ment a férjéhez. Ez ment sok időt. Mind rövidebben, mondjuk. Megbetegedett ez a nő egy nap. Nem tudott menni, hogy vigyen a férjének enni. Volt egy kisgyerek. Azt mondta a gyerekének: elfáradtam, beteg vagyok, nem bírom elvinni ezt apának, hogy egyen. A gyerek nem gondolkodott arra, mit mondhat az anyja neki. Vette a szavak után magát, vette a kosarat, és elment. Amikor odaérkezett arra a helyre, az emberek, akik vigyáztak arra a falura, egy katona puskákkal. Az a kisgyerek megijedt tőlük. Hova jöttem? Hova küldött az édesanyám? És mondja neki az az ember: mit keresel te itt? Anyám azt mondta, hozzám el neki ezt a kosarat, mert amikor eljön a 12 óra, föl kell jöjjenek a bányából, adjak neki enni. Anyám megbetegedett, engem bízott meg ezzel. A katona fogta, és elzavarta a gyereket. Nem ment el a gyerek. Nem megy el. Mondja neki ez az ember: halljátok, amikor eljön a 12 óra, maradhatsz. Mikor feljönnek az emberek, majd meglássuk, apád megismerhet téged. Gondoltok el arra, nem egy ember, nem két ember, 100 ember, aki ott dolgozik a mélyben, mind egyforma ruhájuk, egyforma arcuk van, jönnek föl. Nézd, mit mondott a kisgyerek. Én, ha nem ismerem, ő meg fog ismerni engem. A katona nagyot nézett. Jönnek fel az emberek, és nézzétek meg, hogy mit csinálnak. Az apa ment a fiához. Jézus ismert titeket. Ti drágák vagytok neki. Gondoljatok el mai napra. János 6:67. János 6:67 verset. Hogy beszél az Úr hozzánk? Mi is el akarunk tőle menni. Mi is el akarjuk őt hagyni. El akarsz tőle szakadni? A Biblia mondja, Péter mondja. Hova menjünk, Uram? Mikor tudjuk, az életvíz van nálad. Nézd ezt a nagy munkát. Vagyunk itt a 30-an.
Tudjátok, hogy mi lesz máma itten. Én tudtam, hogy miért jöttem ide máma. Mert Isten igé az élet igét adta. Ez a kisgyerek mikor odért az apjához. Azt hiszed, hogy te nem vagy drága Istennek? De drága vagy. Több vagy, drágább vagy, mint ez a világ. Ez a világ mit ad nekünk ma? Ad nekünk a rossz beszédeket. Ad nekünk ilyen fájdalmas szavakat. Ad nekünk ezt a betegséget. Uram, hol menjünk, csak hozzád jöhetünk. Kihez jöjjünk máma? Pedig az Úrhoz. A Biblia mondja, az élet igéje van az Úrnál. Tudjátok, hogy tudjátok ti? Mert van pásztorotok. Tanít benneteket, legeltet benneteket, Isten igét szólja felétek. Ő tudja, hol van Isten igéje, az élet igéje a Bibliában. A Mózes kellett, hogy találkozzon az Úrral. Figyeljetek. Egy pusztába, egy hegyeken, ahol vannak sinek. Látja ma a munkát, Isten munkáját máma. Egy pusztába. Hogy beszélt egy égő bokor? Ott meg. Egy pusztába. Ég egy kis fa, egy bokor, és beszél. Figyelj, mit mond Isten igéje? Isten mikor beszélt az Úrhoz. Egy munka. Az ő nevén szólította őt. Elhívta őt. Kellett neki, mint a testvéred, egy tapsi testvérünknek. Ő nem tudta arról, hogy Isten elhívja és megszabadítja őt. Kellett, hogy az ő népét, hogy megszabadítsa ettől a világtól. Ahogy tudjuk a történetet a Bibliában, mind tudjuk, testvérek. Amikor ott volt azon a helyen, Mózes nagy ember van, hogy tudjátok ti is. Rangos ember volt. Mikor megismerkedett Istennel. Itt a nagy munka, itt munkálkodtak. A bokoréi beszél. Mózes ment, megnézte, hogy mi van ott. Ki beszél a tűzből hozzá. Mikor odaért arra a helyre, Isten mondta neki, tovább, ne gyere. Gondolkodjunk el arról ma. Milyen helyen volt Mózes? Szent helyen volt. Ahol van a hely, szent hely. Muszáj volt, hogy a cipődet is levesd a lábadról, hogy ne gyere tovább. Nem mondom, az én gondolataim szerint van ma. Kellett, hogy a Mózes, hogy letörje a rangját, akivel találkozott az Ural. Szájjal. Nagy munka ez. Istenem, ott voltam a pusztába. Sok ember volt az én kezem alatt. Ki ez velem, aki beszél hozzám? Kell, hogy az ember megalázza magát, hogy kisebbítse magát. Ne akar nagyobb lenni, mint a másik. A Biblia mondja, amikor találkozol az Úrral, mindenféle munka kell, hogy elfelejtsék. És az az ember, a nagyobb akar lenni, mint a másik ember, nem találkozott az Úrral, hogy féljen tőle. A Biblia mondta, Mózes még az arcát is eltakarta. Sok ember veszekszik az Úrral. Játszanak vele. Egy kis játék. Egy kis játékot játszik vele a gyerek. Megunja, eldobja.
Akár mindenki voja palele lesz. Amikor megjön a kedve, fogja, megint játszik vele. Pra prende bizonságuri pe chipure. A testvérek mondtak bizonságot a képekről. Acest but manus gadale. Sok ember ma így van. Nale petomende. Nem magatokra vegyétek. Például már pusztíróvé. Tele van a zsebünk pénzzel. Haideți să alusim. Mi vagyunk az erősek, a nagyok. Haideți să vorbim de vechi cu la manus. Ma hirdetjük az Isten igéjét. Ca valójában dihászki duhadéka de la manus. Peradéka de la manus. Valójában azok az emberek fájdítanak a szívbe. Elesettek. Zselekázsán. Tudjátok, hol mennek? Ezt pierde bosszoti. Ó, tele van a zsebek. Ezt nyekkendővel. Akinek van nyekkendője. Ca már rékén persze kávét manus. Mert nagyobbnak akarják magukat érezni, mint a másik ember. De gadott csikamer. Isten ezt nem szereti. O de például algădesa sam. Isten azt mondja, gyere így, ahogy vagy. O de la cardesu. Isten elhívott. Ca să te jazdevla. Hol menjek, Uram? Când tu te să le vorbile de Dios. Mikor nálad van az élet igéje. Digă de lumea să de le manușes. Nézd meg ezt a világot, mit ad az embernek. Vorbile ciore. A rossz beszédek, a szavakat. Vorbike avem ca în lume. A beszédek, a rossz szavak, amit jönnek a világtól. Mesilele manuș. Mesilele. Hamarabb elfogadják az emberek, să le vorbile de Dios. mint Isten igéjét. Dig vorbile lângă pade, șucar. Nézd, beszélsz nekik az Úrról szép. Mișto camele lângă. Jót akarsz nekik. Mișto camele lângă șavalenge. Jót akarsz a gyerekeiknek. Cam este te din pe care de pomișto. Akarod, hogy megtérjenek a jóra az Úr felé. Avem pelenkela. Ők azt mondják, hogy nem. Nem mișto să lângă lumea. Jobb nekik a világba. Adică domnul să le manușes. Nézd meg ezt a világot, mit ad az embernek. Andelo nasfalimo. Benne van a betegség. Andelo problemo. A probléma. Anele holi. A harag. Anele ciori butea să. Minden rossz munkák vannak a világban. Aceste manuș. Ma az emberek. Popraj la poprav. Testvér ellen. Și că mă te vreau să și lângă de la bucea. Nem akarom tovább mondani, hogy tudjátok ezeket. Mai de sub utisele la manuș. Ma kell, hogy tudja az ember. Ca să beșetile pe scamin. Kivel ülsz le egy széken. Ca să has. Kivel leszel egy asztalnál. Ca să dezduma. És kivel beszélsz. Vedeți că la destul volta duma. Mikor te egyenesen beszélsz az emberekkel. O cameră manusite pe agele pe vorba. A másik ember az megfordítja a te szavadat. Mert că nu Mózes o kérdez. Mert nézd, figyeljetek, Mózes mit csinált. Devla. Istenem. Ce n-am te vorbi. Nem tudok beszélni. Ce se mi-o solovo. Nem vagyok szószóló. A plese 7 schipile manușeni. Te mondta nekem, menjek, szabadítsa meg az embereket. Zsene care vorba mindig haceaceaf. Așa de. Mindig tudod, a beszédekben megállok, megmaradok. Nem magad la vorbi. Nincsenek ezek a szavak nálam. Adică buci sosi. Nézd ezt a munkát, ahogy mond. Și menj. A havatusa. Leszek veled. A de ce mu cheltu? Isten nem hagy el téged. Akár veszel. Akárhol leszel. Annak a szos probléma veszel. Akármilyen problémában leszel. Annak a szos ki duka veszel. Akármilyen fájdalomban leszel. Na gindi ki sankorgo. Ne hidd, hogy egyedül vagy. Să se Mózes să ne pusta. Ahogy volt Mózessel a pusztában. Viamente se voi. Velünk is itt van. Adică situ me kangiri. Nézzétek, van gyülekezetek. Și domnul care văd din o navă de Van, ahol dicsértek az Úrnak a nevét. Disto pe meg de tapșehe. Nézzétek, mit mondtam egy nap egy tapsi testvérünknek. O pucine pe care kangiri butove. Ő fizet erre a gyülekezetre sokat. Am anul kanci pucinas. Mi Dányban nem fizetünk semmit. Chiamalisi. Mert az gyülekezet a miénk. Sami școala. Van iskolánk. Me van ne pucialdo manuș. Én lehetnék a legbüszkébb ember. Te și avertu me de școala sosia mele te avertu mele. Én lennék a legbüszkébb ember, hogy az iskola legyen nektek, ami nekünk van. Să și tu te pucine pe. Amit ne kelljen fizetnetek. Balibach. Nagy szerencse. Te diga să Mózes timpul care te buci. Nézzük, a Mózes 3-szor munkálkodott. Tival staval de berș. Tema. 30-34 év. Staval de. 30-44 év. 120 évig munkálkodott Istennel. Staval de berș să scătake. 44 éves volt. Atât să te buci. És látjuk Isten munkáját mai nap. O de să că pesche buci. Isten hogy munkálkodik? Pentru rugicatele. Tudjátok, mit imádkozik az Úrhoz? Hogy te vettem önálló külön kangiri. Hogy legyen önálló, külön gyülekezet. Te ne se függin pe gazsi pe manuș. Hogy ne kelljen függni az emberektől. Dizo pe neam meleche. Nézzétek, mit mondtam a testvérnek. Tu pucine să cu șoncă kilove. Te fizetsz minden hónapban ennyi pénzt. Am înseamnă lepralența. Mi vagyunk a testvérek. Vemene bucita isaras. Mi is munkából élünk. Când așteptăm să dăm pucinel. Mikor meghallottam, mennyit fizet. Am még palosas. Nekünk nehézükre esett. Adică penel. Nézzétek, mikor mondtam, a mi segítségünk. Nem mond, hogy nem. Mi szeretnénk. Segíteni téged ebbe a munkába. Csak mikor te szeretnéd, vagy akarnál. Nézzétek ezt a munkát. Az Úr hogy beszél az ő pásztoraival, az ő gyülekezetével. Nekünk van, amit nem kell fizetnünk pénzé.
De ti igen fizettek érte. Am semnele pralența. Mi vagyunk itt a testvérekkel. Semne botan. Itt vagyunk ezen a helyen. Na csak amar vorba bason. Nem csak a szavunk hallatszik. Să penam arăpalo polco. Ahogy mondta a testvérünk. O cselekedeto. A cselekedet. Mi patyomos kumulon. Hit nélkül semmit sem, meg van halva. Am keres godos amagila marocala medek judimo. Mi kérjük azt a segítséget, segítünk a tapsítésvének, amit kér tőlünk. Semne că se manus. Vagyunk olyan emberek, ajuti salas. hogy segítsünk. Sabia să keresa ajuti salas. Ahogy csináljuk, tudunk, segítünk. Jenemir. Tudjátok mi? Că de bari bucikele lesa. Ki Isten munkálkodik az ő életében. De la Cardeheles. Az Isten elhívta őt. Să dea Dumnezeu Mózesesa. Ahogy beszélt az Mózessal, de le să vigă de Duma. Úgy beszélt vele is. Lesi să le vorbile tăioske. Nála van az élet igéje. Ca să te jas devla. Kihez menjünk Istenem? Să penam Mózes. Ahogy mondta Mózes. Sigur manus cum camelte la Jomanța. Ki az az ember, hogy mondta Mózes, aki beszélni akar velem? A de dele să Duma. És Isten beszélt vele. Messi. Én vagyok. Tu de lu juvino. A te élő Istened. Kedem tu skipimo. Aki adja neked a szabadulást. Kedem tu le volbi. Aki adja neked a szavakat. Te ja te skipile manusela. Hogy ments, hogy megmentsed az embereket. Că te gădelu mesos. Ettől a világtól, ami van. Viam este male manus. Mi is voltunk emberek. De Biblia pene că del. Biblia mondja az Isten. Pode dicare lingu faidamo. Meglátta az ő fájdalmukat. Așune lingu rugimo. Meghallotta az ő imádságukat. Așune sațipile manus, sarovele manus. Hallotta őket, hogy kiabálnak, hogy hallotta a kínokat. Avem nevoie de manus amale. Mi is azok az emberek voltunk. Hogy ajutin de sambe. Isten megsegített minket. Mesosa. Miért? Mivel? Peske vorbasa. Az ő szent igével. Peske vorbasa că ți. Az ő szent igével. Háromszor szent. Háromszor szent. Isten penaptu mege. Halljátok, itt mondom nektek. És szívem való manus ne vorba. Én nem vagyok nagy ember Isten igében. Most nem tudod ajutilma. Én tudom, hogy Isten megsegít minket. Că Biblia pene că la puteți tu mui. Biblia mondja, amikor te szádat megnyitod. E vorba sitiri. Egy szó a tiéd. Am jafte penaptu mui. És jövök én a többien megtöltöm. Să te penaptu mui, să mă ingluși ca să mă de dapși. Mit mondja nektek testvér? Egy öröm, hogy itt lehetek köztetek testvér. Vorbesc așa cum afte penav. Szavakkal nem tudom kifejezni. Mă că te sosi mânge. Ami itt van az én szívemben. Cred că sosi. Amen. Cred că sosi. Unii văd manus. Sokszor az ember Cele mai bari buci. Csinálja a legnagyobb bajokat, problémákat, dolgokat, munkákat. Apoi că vonsi mai bari pastorului. És azt mondja, ő a legnagyobb pásztor. Vonsi. Ők azok? Nem. La asta vremea. Mikor eljött az idő, te vine rosta. Hogy jöjjön a rosta, pe cercesc. majd ott látszik igazából. Cum si ce servitor? Ki igazi hívőember. pe. Ott látszódik majd. Gândește gândi că si cu 2000 puține zile mănuși. Azt hiszitek, hogy van 2000-3000 ember. Jele mai bari prediki. A legnagyobb prédikák mennek. Pendele mănuși. Nekik az embereknek. N-ali de vezden. Nem az Istennek, hanem az embereknek. Că texti buci sau de cica mea. Itt van ez a nagy munka, amit Isten nem akar. Manus pe anglal. Emberek előre teszik magukat. Pucserem pandemia mai bari predica. Felfogalkodnak a legnagyobb prédikára, hogy ők hozzák. És Istent hátra teszik. Mint azok a kisgyerekek a játékot. Akkor veszik előtt, mikor kell nekik. Hány ember van mai nap a gyülekezetben? 5 ember nem hozza a prédikát. Azt mondja Isten igéje, hogy 2-3-an összegyűlünk az ő szent nevében, ő köztünk van. Amen. N-am vorbit de faptul că pe ele planele. Nincs több szó, amit mondani nekik testvérnők. Bine szívi de neki ceces. Köszönöm az Úrnak tiszta szívemből. Tiszta szívemből. Palakaci bers, palakaci volbi. Ezek után, a sok év után, ennyi beszéd után, vagy eljött az idő, hogy hozzam neked Isten igéjét. Mind a testvérünk után. Én szégyeltem magam. Mindig eljött hozzánk. És ti? Mikor jöttök? Mindig egy kis utat találtuk, hogy ne kerüljünk ide, ne jöjjünk ide. Halljátok, mit mondok? Emberekkel Isten munkáját nem sok emberrel kötöm magamat le. Senkivel. Nálunk olyan sokan jöttek, hogy összekötjük magunkat gyülekezettel. Nagyon nagy pásztorok jöttek hozzánk. Mondtam nekik, nem. Mondtam neki, tapsításférünknek, bármikor jössz, én ha nem vagyok otthon, menj, nyisd ki a gyülekezetet, és csinálj gyülekezetet. Így van tapsi. Én ha adom a szavamat,
Így is tartom, meg is tartom. Me lasă cum își se la buci. Én nem mindegyik emberre kötöm le magamat. Ești gădos și valori de catalogue. Ez a nagy az Úrtól. O de până că vine roște să vedem. Az Úr mondja, jön a rosta, Cum se zice ce servitor? aki igaz pásztor. Medicament de bucea. Én látok bennük munkákat. Să nu chipke bocul că papolas. Mint az a csipkebokor, amelyik éget, Pe de patra. nem esett le róla a levél, De la suma mende. hanem beszélt hozzá. Amen. Amen. Dacă te-am găsit să mă plătit și stingam din lugimo, ai te năsil. Testvér, hogy én imádkozom. Mennyei Atyám, köszönjük neked ezt a mai napot, hogy ennyire összegyülekeztünk.